Sokan borsmentát isznak puffadásra, de én inkább ezt a smoothie-t választom. Az elkészítése nagyon egyszerű, 150 g epret, felöntesz 2 deciliter csokis szójatejjel, összeturmixolod, és most jön a varázslat, egy csepp bioborsmenta illóolaj. Ezt így elkevergeted benne, és már kész is. Az eper C-vitaminban és antioxidánsokban gazdag, emellett rosttartalma támogatja az emésztést, a szójaital növényi fehérjét biztosít, így elnyomja egy kicsit az éhségérzetet, úgyhogy én arra is szoktam használni, hogy kibírjam a következő étkezésig. A borsmenta illóolaj pedig javíthatja az emésztésedet, csökkentheti a puffadást, és így nyáron nagyon jól jön, hogy egy ilyen kis hűsítő érzést ad ennek a smoothie-nak. Fontos, hogy olyan illóolajat válasz, ami belső fogyasztásra is alkalmas, hiszen Magyarországon sajnos a legtöbb illóolaj kozmetikumként van forgalomban. Én a Herbies élelmiszerminősítésű illóolajait használom, hogyha szeretnéd kipróbálni őket, akkor a profilomban található linkgyűjteményben a Food Grade illóolajok menüpontra kattintva megtalálhatod őket egy 10%-os kuponkóddal együtt. Bízom benne, hogy hasznosnak találtad a videómat, köszönöm, hogy meghallgattál, legyen csodás napod!